Sziasztok! Egy újabb videót hoztam nektek, ezúttal is szakaszban fogok játszani, és a becsütem mellé megint egy 10-es orosz médiumot választottam, viszont az Object 140-et most lecseréltük Object 430-ra, és a sofőrt is lecseréltük Puskásról R. Carlos 2002-re. Röviden csak Carlosnak fogok hívni, ha meg fogom elütni a videóba, ezt még nem tudom előre. Ugye a legutóbbi videóból láthattuk, hogy az becsetet nagyon jól kiegészítik az orosz médiumok. A 430 nem sokban tér el az Object 140-től, vagy éppen a 260, bocsánat, T62A-tól. Ugye mind a három tank majdnem ugyanolyan, kisebb tulajdonságokban másak, de igazából lényegében ez a három tank majdnem egy is ugyanaz. Tényleg minimális eltérések vannak, az Object picikét gyorsabb, de cserébe nem annyira páncél, mint a T62A is, stb. Tehát tényleg minimális differencia van a három orosz médium között. A becsetet meg már nem kell bemutatni, úgy gondolom, tehát mindenki ismeri. Ugye elég nehéz mérkőzésnek ígérkezik ez, ennek a fő oka az, hogy fantasztikusan sok TD-t sikerült összeválogatni, mind a két oldalon vannak, és az ellenfél oldalán is nagyon-nagyon szép és nagyon nagy lövő TD-kkel találkoztatunk. Ugye a Jagdpanzer SS Object 263 VT, az Object ráadásul szinte átlőhetetlen, ugye egyetlen egy nagy gyenge pontja van, az pedig az Arti, mert ugye Porsche felépítése van, és az Arti könnyen egyhitelhetik, viszont egyetlen egy előnyünk van az ellenfélhez képest, ez pedig az, hogy nekik egyetlen egy medük van, nekünk meg van kettő, és most a 10-esekre gondoltam. Csak a másik előnyünk pedig az, hogy egyetlen egy szakaszuk van, nekünk van kettő, és azért a szakasz, ha jól játszanak együtt, akkor sokkal nagyobb dolgokat lehet elérni, mint egyedül. Most két opció van előttem, vagy elmegyek a kisvárosra, mint a legtöbb med, vagy pedig bemegyek középre. Azt a döntés az LTTB, a Lightunk alapján fogom meghozni. Ha ő bemegy középre a helyére, akkor én mehetek az én helyemre, ha ő nem megy be, akkor mindenképpen el kell mennem egy spot körül, hogy lássuk, hogy mi érkezik a kisvárosba, vagy éppen mi nem. És annak függvényében tudom eldönteni, hogy ott kell maradnom, vagy pedig mehetek tovább a dolgomra. Tehát az LTTB tudja a helyét, és én is mehetek így a saját helyemre. Nagyon jó látótáv van a kis orosznak, és eddig csak egy Tiger 2 jön, viszont meglátta a VT-t is, és emiatt már is döntésemen változtatok. Fel akartam oda futni a kis helyemre, de a bázisról be lehet lőni oda, és azért a VT is elég sok tank jön ahhoz, hogy én ott ne érezzem magamat jól. Ez egy egészen más taktikát fogok választani. A Voltnak az egyik lényeges taktikáját fogom meghúzni, ez pedig az, hogy türelem. Nagyon fontos ebben a játékban, hogy türelmesek legyünk, és itt nem a kempelésre gondoltam, mert az a játéknak a másik véglete, és nem a jó értelemben a másik véglet. Nagyon fontos, hogy türelmesek legyünk, hogy a helyzethez igazíthassuk a döntéseinket, a mozdulatainkat. Hogy én fel akartam menni oda, az egy nagyon jó hely, ahol a Panther és a Centurion megy, de most ebben az esetben túl agresszívnak éreztem ezt a húzást, ezért egy sokkal aljasabb módszerhez fogunk folyamodni, méghozzá az, hogy kivárunk, és a megfelelő alkalomkor megyünk oda be. Mögéjük, melléjük, és ki fogunk tárazni valakin. Nagyon fontos, hogy a bázisra az R3 is, akiket még nem fotoltunk fel, hogy a nagy lövőtédék még nincsenek meg, oda be tudnak lőni, és akkor kell indulnunk, amikor meglátjuk a VT-t, mert a legveszélyesebb célpont a VT. És ebben a pillanatban megláttuk a VT-t, tehát már elindulhatunk, mert tudjuk, hogy nem fog minket meglőni. Vagy hát ha meg, akkor tudjuk, hogy honnan. Az első célpont ugye az egyhites tank volt, és utána én a 110-et választottam, őt kezdem el fókuszálni. Ennek az oka, hogy a VT-t foglalkoztatja a cent, viszont így, hogy mind a két tank felém néz, a srácoknak adtam időt, hogy felém jöjjenek, úgy átnyomják azt az oldalt, de ezt sajnos nem tudták kihasználni. Ugye 1500 sebzést osztottunk ki, és 800-at kaptunk, egyetlen egy lövést elrontottuk a végén, ugye az 110-nek nem a kacsacsőr, vagy hát ahogy harcsaszáj, vagy ahogy hívják, annyiféle neve van. Nem alá lőttünk, hanem ugye a frontot találtuk el. Ugye most várunk egy picikét, hogy lehújjon a spot, és a következő áldozatunk a becset lesz. De sajnos nem tudjuk elintézni egyedül, mert HP előnyben van, iszonyatosan nagy HP előnyben. És már is jön a segítségünkre szakasztásunk Carlos, ketten együtt már könnyedén el tudunk vele bánni.
A priós célpont itt a becset, és megint be fognak tudni lőni a bázisról, tehát arra megint figyelni kell. Könnyed automatába fogunk célozni, mert igazából ebből a távolságból és ennél a sebességnél sokkal egyszerűbb, és teljesen mértékben itt megbízok még az automatában. Ez az a távolság és az a szituáció. Ugye a Tiger 2-vel nem fogunk foglalkozni, talán most. És 1 HP marad benne, fantasztikusan szerencsés. Itt rombolunk, ami fölösleges, de most már mindegy. És nagyon fontos, hogy el kell menekülnünk Carlosnak, és mondom, hogy menjen onnan, mert nagyon csúnya dolgok lehetnek ott. És itt is egy nagyon... Én is olyan érdekes 26 választottam a menekülésre, de megúsztam, és sajnos Carlos kiszedte a 263. Ennyi előnye volt, hogy tudom, hogy még mindig a bázison van a 263. Viszont most el fogunk innen menni, és ennek az a fő oka, hogy ott van a 263, ebben biztosak vagyunk, és valahol ott lehet amúgy a Jagdpanzer S100 is. Fölösleges velük szemből találkozni, nem is nagyon lőnénk át őket. Ugye ennek a fő oka az, hogy nem találjuk el a gyenge pontjukat. Ezzel menjünk ide középre, oda Waffenträger valami fantasztikus manőverrel lement meghalni. Nem is értem, hogy ezt ő hogy terveztem. De... se baj, nagyon vigyázzunk kell most már a HP-nkre. Ugye sok tanknak elérkeztünk az 1 hites kategóriába, de innen sokkal izgalmasabb játszani, ezt higgyétek el nekem. De meglátjuk, vagyis hát meglátják nekünk a Jagdpanzer S100-at, és büntetlenül fogjuk tudni lőni. És ezt meg is tesszük, ezt a büntetlen lövöldözést. És megérkezett a következő problémás szituáció, az pedig az, hogy velünk szemben van 3 tank plusz a Jagdpanzer S100, mögöttünk viszont nincsen senki. Ha itt valaki átbukik ránk, oké, hogy 3 lőszer van a tárba, azért lássuk, hogy ez semmire nem lenne elég, ezért a következő lépést húzzuk meg, elmegyünk. Nagyon egyszerű, nagyon sokan valamiért ezt nem csinálják, ezt a taktikai visszavonulást. Ha olyan helyzetbe kerülünk, amit egyedül nem tudunk tudni megoldani, és hátrébről, messzebbről viszont meg fogjuk tudni oldani, akkor menjünk hátrébb. Ilyen egyszerű. Ha van csapattárs ott velünk, és mind a ketten meghalnánk, tök fölösleges mind a kettőnknek meghalni. Szóljunk neki, hogy vonuljunk vissza. Ha ő nem vonul velünk vissza, akkor halljon meg. Tehát ilyen egyszerű. Tehát vannak olyan helyzetek, amiket ketten nem fogtok tudni megoldani mondjuk 10 tankkal szemben akkor, amikor jönnek rátok. Ott kell őket hagyni, hátrébb kell menni a csapathoz, hogy tudjon segíteni nektek. Ilyen egyszerű. És hát elkezdünk menekülni. Ugye fontosan hátrafele nézünk, ennek oka van. Ugye meglátjuk a 263-at, és nagyon fontos, hogy a 263 és köztünk legyen valami, és ez a szikla fantasztikus fedezéket fog nekünk biztosítani. Ugye inkább a 1375-től kapok lövést, mint a 263-tól, és aztán ez érthető is. És amit most az Arctic művelnek, azon eszméletlen szép, és talán így is kéne artizni, fantasztikus célválasztásuk volt, és érezték, hogy nekem kell majd segíteni. És a 263 fontosan kapja, és ki is szedték. Fantasztikus arti munka volt, meg is köszönöm nekik, de tényleg pazar volt, amit műveltek. Közben én be is töltök, és 2 tankunk maradt, már mint 2 harcképes, most az Arcticat nem számolom, egy T-34 és egy Waffenträger full HP-n. Úgy gondolom, ezt a meccset simán lehet hozni, tehát egy Waffenträger S100-zal tényleg fantasztikusan jól lehet vele osztani a sebzést, tehát majdnem gondolkodni sem kell. T-34-et kikapták, hogy az 50% előtte magát, ez nagyon fontos, hogy már egyel kevesebb lőszere van, és itt újabb válaszút elé érkeztünk. 2 lehetőségünk van. Hogy láttuk az előbb, hogy az Arctic mennyire fantasztikus munkát végeztek. És az a support támogatás, amit ők csináltak, azt mindenképpen meg kéne őrizni. Most ezért vagy elmegyünk a 1375-ért, és ezáltal az Arctic meg fognak menekülni, vagy pedig besegítünk a Waffenträgernek, hogy egy Waffenträger megmaradhasson, ami fantasztikus sebzést birtokol, és kiszedjük együtt az 50%-at. Ugye itt filóztam múltjább itt 2 másodpercig, hogy hát a Waffenträgernek kéne segíteni, de aztán rájöttem, hogy ez egy 10-es tank, hát még ki se kell táraznia ahhoz, hogy leszedje a 8-as tankot, ezért egyértelmű volt a döntésem, hogy a kis tankot kell leszedni majd az Arcticról, és ez
50%-zal nem kell foglalkozni, mert egy Waffenträgernek meg kell ezt oldania. Sajnos túl sokat képzeltem a Waffenträgerről, ezt majd látni fogjátok, és nem is értem, hogy nem sikerült ezt megoldani. Mert a Waffenträger ahelyett, ezt ugye ő lőtte ki 82 HP-ról kihangsúlyozom 1375-öt, ahelyett, hogy a feléje közelő halálba lőtt volna, nem, ő ugye a kis HP-s tankot célozta meg, fantasztikus célpontválasztás, azért ezt ismerjük be, tehát hogy így célt választani, én nem láttam embert. Szóval most elkezdünk tárazni, ez egy komolyabb probléma. Egyáltalán egy előnye lesz a Waffenträgernek, ki fog rajta tárazni az 50%, és amikor én oda megyek, akkor meghal. Ugye el is kezdünk mi tárazni, az Object 261 pedig előre megy, egy hit lesz neki az 50%, és kérdés is, hogy én menjek vissza, de nem félek az 50%-tól, mert az 50%-ban nincs lőszer egyszerűen. Ha még van benne egy darab, akkor is meghal, mire kilőni a másodikat. Tehát innentől fogva tök mindegy, hogy mit csinál, hogyha meglátom, simán lőhetek automatával, célozni kell. És a 261 kiszedte, és az a fő problémám ezzel, hogy lőszert kellett így töltenem. A másik komoly probléma az, hogy táras tankkal vagyok, és egy lőszer fog maradni az APCR-ből. Látható, hogy most már csak minimális lőszerrel rendelkezek, és itt egyetlen egy dolgom maradt, spotolni a két artinak. Ugye ezért akartam megmenteni mindenképpen a két artit, mert a Jagdpanzer ez majdnem full HP-s, és azt a tankot nem tudom most ezt egyszerűen beveszek tőle egy lövés, hanem mindenképpen oldalról kell, vagy hátulról kell avval a tankkal találkozni. Na most annak az esély, hogy pont úgy fogok vele találkozni, elég kicsi, és ha nem, akkor eléggé jól jöhet az arti segítség, és most be vagyunk töltve, most már bátra vagyok én is. A sziklákhoz oda tudunk menni, és ezáltal viszonylagos arti szépben leszünk, ami nem teljesen igaz, de legalább van esély, hogy a sziklát találják el. Itt kinézünk, és úgy találkoztunk a Jagdpanzer S-szel szemből, és egy dolgot tehetünk, elfutunk. Tehát ismét el kell futnunk, az artik már lövik is, fantasztikus, hogy egy hitesre produkálták nekünk azt a jószágot, és elindulunk mögé, amikor is meglátjuk a másik artit, aki a bázisunkon van. A Becset artinak az első lövésre nem adta az LNG, de a második lövésre beadta, hiszen 440-et lőttünk, ami nagyon szép, és nem kellett volna egyhitelnünk az artit, de mégis egyhiteltünk. A komolyabb problémánk az, hogy a Becset az kiszedte, a Becset arti. Kiszedte a mi két artinkat, és el is kell mennünk a Becset artiért. 3 lőszerünk van, nem lesz probléma, amire viszont nem számítok, az a következő lesz. És az artikom nagyon hasznos információt írtak nekem itt, hogy hány lőszer van még bennem. Az, hogy a Becset arti ide nézett, és az, hogy majdnem egy hitelt, de itt szerencsére ki tudom szedni, és nagyon fontos, hogy a láncot egyből megjavítottam, és ennek az az oka, hogy és egyből kanyarodok is egyet, hogy az arti az egyből meg fog lőni, meg is próbált, és nem sikerült neki. Egy újabb problémába érkeztünk, elkezdtünk aranyat tölteni, ennek az oka, hogy 2 lőszer volt a másikba, és nekem jelenleg full tárra van szükségem. Ugye mind a Jagdpanzer SS miatt is, mind pedig az arti miatt. Itt a kettő között fogunk menni, ugye kis harcba megyünk, meg nem is. Így nagyjából látjuk azt, hogyha a Jagdpanzer SS kijön a mezőre, viszont az artit is meg tudjuk látni, hogyha a mezőn van. Ugye 2 tankra maradtunk, és sajnos az artinak elég, ha mellénk lő. A Jagdpanzer SS-nek azért el kell minket találni, de ti is érzitek, hogy annyira nem. És sajnos itt nagyon bíztam ebben az ágyban, hogy el kéne lőni, és el is kellett lőni, mert ha beadja, akkor egy fantasztikus lövésről beszélhetünk, persze egy nagyon erengés lövésről, ha meg nem adja be, akkor nem baj, van még 3 lőszer a tárban. Ugye a Jagdpanzer SS-nek meg egy is elégnek kell, hogy legyen. A komoly probléma meg az, hogy a Jagdpanzer SS, ha visszajött, akkor ez nagyon kellemetlen lesz vele farkas szemet nézni, ha nem jött vissza, akkor már csak puszta az a tudat, hogy ő még él.
Másik komolyabb problémám az, hogy 4 lőszerem maradt, és sajnos nem egy tárban van ez a 4 lőszer, hanem 2 különböző. Nem töltünk újra, ennél fogva ebből az okból kifolyólag megtartjuk ezt a heatet, és itt lehet nagyon jót spotolni, és ezt a spotot meg is tesszük. És szerencsére a Jagdpanzerhez lejött a mezőre, ami én azt mondom, hogy viszonylagosan rossz döntés volt. És a kupoláját célozzuk, azt át kéne lőni sima lőszerrel is, nemhogy arannyal, de sajnos lecsúszott. A második lövés meg jó lehetett volna, csak pont megfordította úgy a tankját, hogy pattanjon. És 2 opció van előttünk, és megint mérlegelnünk kell. Vagy elmegyünk körbe, vagy pedig itt maradunk. És ezt kétféleképpen lehet megtenni. Nagyon fontos, hogy essen le rólunk a spot. Ennek az az oka, hogy az ellenfél nem tudja, hogy mit akarunk. Meg lehetne azt a játékot játszani, és én is nagyon sokszor élek ebből a lehetőséggel, hogy elindulok az egyik irányba, elindulok mondjuk visszafele, és ezt ő még látja, lehullik a spot, és visszafordulok ide, és akkor ugye a térképen még az látszik, hogy én elindultam arra, és megint itt jönnek meg. Ez elég jól szokott működni bizonyos játékosoknál, de úgy gondoltam, hogy most a Jagdpanzer S100-nál ez szerintem nem működött volna ez az út, ezért azt az útot választottam, hogy megvárom, hogy lehújjon a spot, és ugyanígy fogok kinézni, mert sokkal váratlanabb és talán sokkal félelmetesebb ez a taktika, és ennek a félelmetes taktikának majd a következő lépése miatt fog ez beválni, amit most fogok csinálni. Ugye 18 2 lőszer elégnek kell lennie, ki fogunk húzni, spotolni, ez egy picikét hiba, és mindjárt elmondom, hogy miért. Mert a Jagdpanzer S100-on biztos van már 6. érzék, és tudja, hogy beszpotoltam. Na most a Jagdpanzer egyetlen egy helyről lehetett beszpotolni ilyen rövid idő alatt, az ha itt maradtam. Ugye most kinézek és meglátom a hasa alját, sima belövök alá, vége van. Ugye többet nem lőhetek oda, mert akkor egy hit vagyok neki. És itt megint várjuk azt, hogy lehújjon a spot. És miért volt annak értelme, hogy megvártuk az előbb? Mert most viszont el tudunk menni büntetlenül. Sokkal váratlanabb lesz, hogy ott fogunk megjelenni. És sokan írják, hogy menjünk jobbra, balra, amarra, körbe. Úgy gondoltam, hogy középről fogok körbe menni, és ennek egyetlen egy oka van. Ha innen megyek, megint sokkal több taktikai lehetőségem van, mint hogyha a másik oldalról mennék. Mert ugye, hogyha másik oldalt megyek, ugye itt az egérrel mutatom errefele, akkor egyetlen egy esélyem van, akkor itt fogom meglátni valahol. Lehet oldalt, szemből, hátulról. Hát, de itt nincsen több mozgási helyem. Úgy itt át kéne menni a vízen, ami lassít, nem egy jó üzlet, nem tudok elbújni, hogyha nem jönne össze. Mondjuk, ha nem jönne össze, tök mindegy, mert nem lenne több lőszerem, de hát ha. Ha innen megyek, akkor már is 2 út áll előttem. Az egyik az, hogy elmegyek itt erre a bázis felé, és itt lepem meg, a másik, hogy elmegyek erre felé, és itt elől lepem meg. És itt kezdődött a taktikai csata, ahol bevontam Carlost is, hogy ő mit tenne, és sokan azt mondták, hogy menjünk körbe a bázisra, mert az nagyon jó, de én azzal érveltem, már bocsánat a kifejezésért, hogy nem nagyon jött ki ez a szó, tehát én úgy érveltem, hogy ez egy jó játékos, én arra számítanék, hogy körbe mennék teljesen, és én attól féltem, hogy ez a Jagdpanzer S100, ez körbe fog menni, ugyanúgy és a bázis felől fog engem várni, tehát pont szemből fogunk találkozni, ami nem lenne egy jó dolog. Azért teszünk egy olyan kis kitérőt, hogy itt kinézünk, mert hogyha még mindig itt áll, akkor utána még mindig lehet sok mindent csinálni 2 perc alatt, viszont ha nem látjuk, akkor vagy nagyon gyorsan tolat, ami nehezen elképzelhető, vagy pedig megfordult és úgy ment. Ezért úgy gondoltam, mert nem láttam meg, hogy itt lerongyolok, és 2 dologban bíztam. Egy, hogy igazam volt, és túljártam taktikailag az eszén, a második az, hogy 70-nel megyek, csak nem talál el lefele a lejtőm. Ugye egy lőszer elégnek kell lennie, és itt beigazolódott, megfordult, és a bázis felől várt engem, tehát taktikailag megnyertem ezt a csatát, és itt már elég, ha megvárom a tökéletes beszűkülést, és kivégeztem a Jagdpanzer S100-at. Ezáltal be is írták, hogy meglett egy különleges medál, és nézzük meg számokban kifejezve, hogy mit alkottunk. Tehát, hogyha megszereztük a tankást, meg is lepődtem volna, ha nem jön ez össze.
Kaptunk még sok ilyen kicsi érvelmet, ami nem fontos. Ami igazán fontos, az jobb oldalt van, és nem a nagy kaliberre gondolok, hanem a két epic medálra. Abból az egyiknek nem tudom a nevét, az pedig az, hogy ki kell szedni egy mérkőzésen minimum 3 artit. Ugye ez sikerült is, kiszedtük a két BC artit, a 9-est és a 10-est, és kiszedtük ugye az FV207-et is. Ahogy megszereztük ezt a viszonylagosan epicnek mondható medált. És ami igazán epic medál és tényleg fantasztikus, be is írták a végén, és ott szembesültem, hogy tényleg megszereztem ez a Fadin medál, aminek, ha jól tudom, a megszerzéséhez nem kell sok minden, csak az, hogy az utolsó lőszerrel szed ki az utolsó ellenséges tankot is, ugye ezáltal hoz le a mérkőzést. Látható, hogy ehhez a medálhoz azért ahhoz kívül, hogy nagyon epic, eléggé nehéz megszerezni, és hatalmas nagy random és mázli faktora van. Ugye két dolog kell hozzá, hogy igazából az egyik az, hogy játsz egy olyan tankkal, amivel nagyon-nagyon kevés lőszer van, ez a batchet ennek ugye eleget tesz. A másik dolog pedig az, hogy legyen egy olyan tank az ellenfél közül, aki az utolsó és egy hites is pont ki tudod lőni. Ha ezek megvannak, akkor meg lehet szerezni. Ettől függetlenül ez a nagy mászi faktor ebben a medálban nem kicsinyít az érdeméből és az értékéből. De túl sokat tértünk a medálra, menjünk tovább. Ugye a poénból befényképeztem, hogy mennyi VN8-at kaptunk erre a körre. Ugye a körből azért és a medálokból lehet látni, hogy nagyon-nagyon magas számot kaptunk, de szerettem volna konkretizálni ezt a számértéket, ez pontosan ilyen 11.470. Ugye eléggé jó mutatja, hogy ilyen körökkel azért eléggé megdobja a VN8-at, de ha sokat mész egy csatába, akkor nem nagyon veszed észre. Amiről viszont ki kell térni, és térjünk vissza a számokba, ugye, amik teljes képet adnak, ha jól értelmezzük őket, ugye nem hazudnak. Ugye a legcsúnyább számérték itt előttünk az a találati arány, ami 30 lövésből 23, ugye ez 76,67%-os, ami iszonyatosan kevés. Én tudom, hogy ez a batchet, ez egy pontatlan ágyú, de ezek csak kifogások. Nagyon-nagyon pontatlanul lőttünk, én úgy gondolom, annak ellenére, hogy ez a mérkőzésen nem látszódott meg. Ez szerintem egy nagyon pontatlan találati arány, és ezen mindenképpen javítani kell, és meccs után el kell gondolkozni azon, miután kiörömködtük magunkat a különböző dolgoknak, hogy miért csak 76%, mit rontottunk el, mit lehetne javítani, hogyan lehetne növelni a sebzésünket, megfelelő volt a sebzés spot arányunk egy ilyen képességekkel rendelkező tankkal. Ezt minden mérkőzés után ki kell értékelni, hogy fejleszthessük a játékstílusunkat, és ezt most meg is tesztük közösen. Ugye 6722-t lőttünk, ami nagyon jónak mondható ebben a tankkal, de azért érezzük, hogy nagyon-nagyon sok maradt még bent ebbe a tankba, és ennek az első jele, hogy sok maradt bent ebbe a tankba, az a találat aránya 76%, amiről már kitértem. Ugye jóval többet lehetne lőni becsettel, és most nem arra gondolok, hogy több lőszer lenne benne, nem, az adott keretek között gondolom, hogy jóval többet lehetne lőni. Nagy titka van, el kell találni a tankokat, és utána át is kell mennie, és azért az RNG függő, hogy beadja-e azt a bizonyos sebzést. Azért láthatjuk, hogy nagyjából beadta nekünk a játék a sebzést, amikor nem adta be, gondolok itt a BC artira, amit leláncoltunk, utána viszont egyhiteltük, tehát utána viszont a játék kompenzálta azt a lövést, és beadta a 440-es sebzést, amit elég magas értéknek mondanék. Tehát ebből a tankból úgy gondolom, még sokkal többet lehetett lőni. Egy ilyen kevés lőszerrel rendelkező tankkal, mint a Batchet, de mondhatom a Type 61-et is, ami ráadásul pontatlan is, amikor messzire lövünk, mindig mérlegelni kell, hogy megéri-e nekem azt ellőni. És itt arra gondolok, hogy eltalálom-e azt a tankot, ami messze van és mozog, vagy ha eltalálom-e, át fogom-e ütni, megéri-e időt pazarolni rá, és tényleg lőszert, mert lehet, hogy ellövök csak egy tárgyit, ugye 5 lőszert, és azt mondom, jó, hát 5 lőszer volt, hát van még 25 a tárban, nem lesz probléma. És lehet a játék végén pont az 5 lőszer fog hiányozni, lehet, hogy az 1 lőszer fog hiányozni, amit poénból előttem, hogy hát ha. Ezért egy ilyen tankkal, az ilyen tankokat tényleg ez fontos mérlegelni. Ezt annak ellenére mondom, hogy az art is, amikor az F-t üldöztem, kihangsúlyoztam azt, hogy azt a lövést mindenképpen meg kell tereszteni, amikor egy csücsök látszódott ki az artiból,
és nem egy Leopard 1-ben ültem, amit simán el kellett volna találnom, hanem egy Batchetben, ami tudtam, hogy nem fog eltalálni. Azt azért kellett terjeszteni, mert hogyha mégis beadja az RNG, vagy az a plusz 25, mínusz 25, meg a hasonló dolgok, akkor ez egy fantasztikus lövés lett volna, és az ilyenfajta lövéseket az e-fajta helyzetekben el kell engedni. Azért kell elengedni azt a lövést, hogy tényleg beadhassa, mert ha meg se próbáljuk, akkor be se fogja adni. Én azokra a mélegelés döntésekre gondolok, amikor messziről lövöldözünk, ugye 300 méter felett, vagy ugye 400, 500, tehát amikor tényleg el kell gondolkozni, hogy van-e értelme ellőni. Mondjuk ezzel a lőszerrel kell ellőni, vagy inkább arannyal kéne ellőni, vagy inkább hellőszerrel lőjek oda. Ezeket mindig mérlegelni kell bizonyos tankoknál és bizonyos helyzeteknél. Minden helyzetnek megvan a saját lőszere, a lövési struktúrája, hogy kell elreszteni azt a bizonyos lövést. Ugye nagyon szép spot damage-ünk lett, ugye 3487, ugye van egy minimális láncolásból, ami a 50%-ból kaptunk, legtöbb azért az Artik művelték, sőt mind a 3 spot damage az Arti által van. Ugye a 263-at ugye az Artik gyönyörűen kivégezték, a Jagdpanzer SS-t is nagyon-nagyon megszedték, ugye ezáltal lett egy hites, ami a végére láttuk, hogy jól jött. Menjünk tovább. Ugye nézzük meg a csapatot, ugye 1404 alaptépét kaptunk, ami nem rossz, szerint elég jó körnek mondható, ugye 5 kill, majdnem meg lett a Top Gun, de igazából az 2 epic medál kárpótol a Top Gunért, a sebzése meg már kitértem. Ami viszont kiemelnék, az a 2 arti, hogy a fejenként 3-3000 sebzést toltak, és nem szakaszban voltak, és ez azért fontos, mert az a 2 arti olyan szép fókuszt lőttek, mint a szakaszba lettek volna. Nagyon jó helyzetfelismeréssel játszottak, mindig pont oda segítettek be, ahová be kellett segíteniük, nagyon szépen játszottak, le a kalappal előttük, nekem meg is mentették ott a 263-nal az életemet, sőt a Jagdpanzer SS-ben fantasztikus, hogy milyen sebzést toltak. Tényleg le a kalappal a 2 arti játék előtt, és tényleg így kéne artizni, nagyon jól játszottak. Ezt annak kéne mondom, hogy tudom, hogy az arti iszonyatosan, hogy mennyire mázli függő, hogy be fogja adni a lövést, tényleg oda fog előni, ahová céloztam, vagy nem. Ettől függetlenül oda céloztak, tehát az objektet akarták eltalálni, és most beadta neki a játék, de akkor is jó helyre szűkültek, jó helyet választottak. Tehát ha nem találok artival, de jó helyen próbálok segíteni, attól függetlenül nem vagyok rossz arti játékos, csak éppen a RNG nem adja az artinak. De ettől függetlenül jó helyzetfelismeréssel játszottak. És itt szeretnék kitérni egy picit az XVM-re, mert nagyon sok embernél annyira téves tévhitben élnek az XVM-mel kapcsolatban, és nem értem az okát. Ugye emlékeim szerint a 261 aztán világos játékos volt, a M53, 55, ő pedig sárga játékos volt, és sokan itt levonták volna azt a következtetést, hogy rossz játékosok, meg bénák, meg minden, nem kell őket megmenteni a 1375-nél, meg ilyen hasonló dolgok. Közben láthatjuk azt, hogy fantasztikus, hogy mit produkáltak, és a XCM nagyon-nagyon csalóka, mert ugye minél több csatát van, annál nehezebb változtatni azokat a számértékeket. És lehet, hogy az alatti játékos az utolsó 1000 csatájába, vagy utolsó 2000, tök mindegy, fantasztikus dolgokat csinál. De az is lehet, hogy T34-jel, vagy tök nem tudja mivel, nagyon rosszul játszik. Lehet, hogy pont ezzel a játékkal, pont az artival, kék és lila szinten játszik. De minden játékos máshogy játszik egy adott tankkal. Ezért nem értem azokat az embereket, amikor bemennek egy csatába, és mondjuk viszonylag több piros van az egyik oldalt, és azt mondják, hogy ezt a csatát buktuk, én így nem játszok, vagy ezt a csatát nyertük, mert sok jó játékos van, olyan következtetéseket vonnak le, amit egyszerűen nem lehet levonni. Tehát ez egy statisztikai érték, statisztikai számok vannak benne, és sajnos a statisztikát sok minden tudja torzítani. Ugye ebben szemben a csataszám iszonyatosan torzítja ezt a dolgot. Ha az lenne az XM-ben, hogy ezzel az adott tankkal ez az ember az utolsó 100 csatájába hogy játszik, akkor sokkal jobban lehetne használni ezt a statisztikai adatot arra, hogy következtéseket vonjunk le. Így viszont, hogy nem így van beállítva az XM, ugye az egész összes játékodat nézve, benne vannak az egyes tankok, a kettes, az sok kicsi
szörnyű tank, amikor stokkos tankot húzol, amikor már nem stokkos tankot húzol, így olyan fals eredmények tudnak születni, és olyan fals következtetéseket lehet levonni belőle, ami teljesen fölösleges, és félreviszi az ember gondolatmenetét, és az egész játékmenetet el tudja rontani. Ezért nagyon óvatosan kell bánni az XM-mel, az XM-et mindig a helyén kell kezelni, az értékeit a helyén kell kezelni. Ettől függetlenül, ha meglátunk egy 35 000 csatás lila játékos, akkor sejteni lehet, hogy ő nem rossz játékos. Tehát vannak ilyenek is, sőt, amikor meglátunk egy ilyen 40 000 csatás és 8 VN8-al rendelkező játékos, akkor nem kell megérnünk, hogy ez egy bot lesz. Tehát nagyjából működik az átlagra ez a statisztika, hiszen egy fantasztikusan nagy átlagból merít, ugye az összes játékosból, de pont emiatt akadnak benne torzulások, amit ki kell küszöbölnünk, és ez a jó zenésszel kell megtennünk ezt a korrigálást. Az x arra való, amire megpróbálom én is használni, amikor a Jagdpanzer elszáz maradt így utoljára, akkor ugye az ő színéhez próbáltam igazítani a taktikát, ugye ezért mentem nem teljesen körbe, hanem ezért mentem be elé, hogy úgy a hátával fogok találkozni, és nem szedből. Tényleg csak taktikát igazítottam hozzá, fajta taktikát, nem olyan fajta taktikát, hogy tök mindegy, ez egy piros játékos, mehetek arra, amerre akarok. Nem. Finomabban kell kezelni ezeket az értékeket, és tényleg nem szabad benne olyan következtetés levonni, hogy ezt a csatát nyerjük, ezt a csatát bukjuk. Ezeket meg kell hagyni a jósoknak, és mi nem vagyunk jósok. Ugye igazából már kitértünk ezekre a számokra, a sebzés, telátrány és hasonló dolgok, ami még vicces megjegyezni, ugye mínusz 4817 profitot sikerült termelni, persze az árajelek között, meg minden között. Elég szép, hogy 6700 sebzésre ugye mínuszba jöttünk ki, de a becset nagyon drága, az APC lőszer nagyon drága, az arany az ugye még drágább, ha bár 5 lőszert lőttünk csak el, ugye annyi van a tárban, vagy itt a tankban. Prémiummal kellemesen lett volna, hogy plusz 31 000, de jelenleg sajnos nem rendelkezünk ilyen fiókkal. Minek mellett ez egy nagyon-nagyon jó kör voltán, jól lehetett látni, hogy mennyire fontos a türelem, az XM-et mennyire nem kell levonni belőle semmilyen következtetés, mindig a helyén kell kezelni, és ez egy elég jó kör volt, és végre láthatunk egy ilyen epic medálos kört is tőlem, ami nem a tankász, mert az nem epic, azt meg lehet bármikor szerezni. Hát köszönöm a figyelmet, én már ennyi voltam, sziasztok!